Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez a videó pedig az új Huawei FreeBuds 6i fülhallgatóról fog szólni, ami a gyártó idei legolcsóbb fülhallgatója, jelenleg körülbelül 40 000 forintért vásárolható meg, és az a specialitása a gyártó elmondása alapján, hogy elég komoly aktív zajkioltással, illetve szuper basszussal rendelkezik. Kipróbáltam, és ebben a videóban elmondom, hogy milyen. Kezdjünk! Kicsomagolást most nem tudok mutatni, mert a gyártó egy tesztdobozban küldte nekem a terméket, de hogyha ti megveszitek, a tokon és a füleseken kívül használatutasítást és egy USB A-C töltőkábelt, valamint további 2 pár szilikonos kupakot fogtok találni a csomagban. Gyárilag az MS van rajta, de egy plusz SS és egy LS méretet is mellékelnek hozzá. 3 színben kapható, van a fehér, a lila és ez a nálam levő fekete. A töltőtok ilyen lekerekített kavics formájú, picike és könnyen elfér a zsebben is, kicsit rüskös a felülete, így nem csúszós. Van rajta egy kis LED is, valamint egy párosítógomb, illetve alul az USB-C töltőport. Hogyha kinyitjuk, egyből be is kapcsolnak a fülesek, melyek egyébként mágnesesen rögzülnek a tokba, és ezek nagyon erősen fogják, nem fogod őket véletlenül kiejteni. Maga a fülesek dizájnja eléggé hasonlít az AirPods Pro-ra, formavilág és méret terén is nagyon hasonló a Huawei az Apple megoldásához. Igazából semmi csicsa, semmi extrém megoldás, hagyományos forma kialakítás, az teljesen jó, hozták a kötelezőt. IP54 por és fröccsenés álló szabványa van a füleseknek, így esőben vagy sportoláshoz is biztonságosan használhatók. Hardware terén 11 mm-es dinamikus hangkeltőkkel találkozunk, 14 Hz és 40 kHz közötti érzékenységük van, valamint Bluetooth 5.3 szabványt ismernek. Van Intelligent Dynamic 3.0 aktív zajkioltási technológia, és van vezeték nélküli Hi-Res audio támogatás is. A fülesek egyenként körülbelül 5,4 g-ot nyomnak, és 55 mAh aksik vannak bennük. Nézzük a kapcsolódási lehetőségeket. Természetesen nem csak Huawei telefonokkal működik, bármilyen Bluetooth eszközzel, legyen akár laptop, számítógép, tablet, TV, telefon összekapcsolható vele, és egyszerre 2 eszközhöz is tud csatlakozni, könnyen lehet váltani közöttük szükség esetén, szóval mondjuk a laptopod és a telefonod között. Van egy Huawei AI Life app is, ezt kell telepíteni, hogyha a beállításait módosítani akarod, ez Androidon és iOS-en is elérhető. Az App Store-ban megtalálod, de Androidon a Play Store-ban nem, külön kell ott letölteni a Huawei oldaláról az APK-t. Nézzük az appot. A párosítás pofon egyszerű, új eszköz hozzáadására kell kattintani, a tokot ki kell nyitni, és az oldalán lévő gombot hosszan kell nyomni, és meg is találja az applikáció, és pár pillanat múlva össze is lesz kapcsolva. Funkciók. Itt például az Androidos és az iOS változat minimálisan eltér, utóbbi 2-vel kevesebb funkcióval rendelkezik, mutatom először azt. Ez a felület fogad, itt láthatók az eszközök, azok töltöttsége is. A zajkioltás 4 féle beállítással rendelkezik, dinamikus, kényelmes, általános és ultra. Ez a zajkioltás erejét határozza meg, én a dinamikusat használtam, azaz AI segítségével automatikusan állítja a füles hangerejét és a zajkioltás mértékét. A hanghatások, az a hangszínbeállításokat jelenti, van 6 előre definiált, valamint teljesen személyre szabható a hangzás az EQ segítségével. A gesztusok menüpontban beállíthatók, hogy mit csináljanak a fülesek dupla, tripla érintésre vagy nyomva tartásra és simogatásra, ezekkel totál személyre szabható a használat. Van egy illeszkedési teszt is, ott azt teszteli, hogy az adott gumiharang jó méret-e a te füledben. A hanglejátszás arra szolgál, hogy ha nem találod őket, le tudnak játszani egy csipogó dallamot. A frissítés értelemszerűen a szoftver frissítésre utal, a beállítások pedig 2 dolgot kapcsol, a viselésérzékelést, illetve az alacsony hangkésleltetést. Amivel itt az androidos app egy kicsit többet tud, hogy van hangminőségbeállítás, a hangminőség prioritizálása opcióra bökve a Hi-Res audio szabvány bekapcsol, erre iOS-en nincsen lehetőség, továbbá Androidon van egy kapcsolatközpont, ahol egy koppintással lehet választani a csatlakoztatott eszközök között, mint említettem,
egyszerre kettőhöz tud csatlakozni. Ha már a füledben van, a kezelése érintéssel történhet, van ugye egy koppintás, dupla kopp, tripla kopp vagy hosszan nyomás, illetve fel- és lesimogatás, amivel a hangerő állítható. Ezeket mutattam az applikáció beállításainál. A használat intuitív és könnyű használni, nekem egyből ment az összes gesztus elsőre, a simogatás, valamint az érintések is. Nézzük a kényelmet és a hangzást. Nekem a gyári MS kupakkal egyből teljesen jó volt, beleillik a fülembe és stabilis, egyáltalán nem mozog, futás közben is tökéletesen tart. Eleve van némi passzív zajkioltása is, de a fő lényeg itt az ANC. Zajkioltásból ugye 4 féle van, én a dinamikusat használtam főleg, és a háttérzajokat nagyon ügyesen kizárta, főleg a beszédet. Gyakorlatilag, hogyha körülötted beszélnek, azt nem hallani. Viszont érdekes módon a billentyűzet hangját azt nem szűri ki, illetve ahol konkrétan nem működött jól, az a konditerem. Mindegy, hogy melyik módban használtam, a konditeremben a zenét azt valamiért simán átengedte, ezt nem értem. Nem csak a basszust, még az énekhangokat is, ezért csak úgy tudtam ott jól használni, hogyha ezt eléggé felhangosítottam, mert különben egyszerre 2 zenét hallgattam. Itthon is kipróbáltam háttérzenével, és azt bizony átengedi. Szóval, hogyha tömegközlekedsz, vagy zajos helyen, vagy utcán sétálsz, akkor nagyon szuperül fogja kizárni a környezet hangját, de hogyha valahol zene megy, na az érdekes módon azt nem tudja megoldani. Egyes külföldi tesztelők azt találták mondani, hogy a 115 000-es AirPods Pro 2 szintjén van az ANC, csak itt harmadáron, de nem. Viszont azok közül, amit valaha próbáltam ilyen árcímkével, talán ez a legjobb. Hangzás terén nos egész jó 40 000 forintos álcímkéhez képest. Egyes külföldi tesztelők azt mondták, hogy átlagos a hangzás, nincs basszus és sem magas hangok. Ezek azok, akik ugye azt mondták, hogy az ANC az AirPods Pro második generáció szintjén van. Hát hangzásban sem értek egyet velük, szerintem igencsak kellemesen szól az álcímkéhez képest. Én a rendkívüli hangminőség beállítással hallgattam a zenéket Spotify-on, minden részletet jól kihallok, mindegy, hogy milyen stílus, a hangszerek, a hangok, a közép és a magas hangok is jók, és van némi basszus is. Nagyon hangos is tud lenni, úgyhogy megsüketülsz tőle, de akkor sem torzul a hang. A YouTube videónézésre, játékra, podcastokra, filmnézésre, telefonhívásokra tökéletesen jó, zenehallgatásra is nyilván jól használható, hogyha nem vagy audiofil, ha meg az vagy, akkor nyilván nem 40 000-et fogsz kiadni egy fülesre, hanem legalább 10-szer ennyit. Szerintem teljesen pöpec, 40 000-ért már elvársz minőséget, de tudod, hogy nem csúcs szintet kapsz, és ezt tökéletesen hozza is, kapcsolódási problémák, jelvesztés, interferencia, a teszt során pedig nem jelentkezett, így a stabilitása is remek, a hangzással is teljesen elégedett vagyok. Mutatom azt is, hogy hogyan szól a mikrofonja, mit hall a másik telefonáláskor. Körülbelül ezt hallja a másik fél, hogyha telefonon beszélsz a Huawei fülesén keresztül. Nézzük meg az üzemidőt. ANC-t bekapcsolva körülbelül 4-5 órára lehet számítani, anélkül körülbelül 7-8, a tokban pedig körülbelül 4 teljes töltésre való energia van. A tokot vezetékesen lehet feltölteni körülbelül 1 óra alatt, a fülesek pedig kb. 40 perc alatt töltődnek fel teljesen a tokban. Ez az üzemidő átlagos, van jobb és rosszabb is, az esetek 99%-ában elég szerintem a 4-5 óra egy szuflával, max. Egy 10 órás repülőúton kevés, de hát akkor meg amíg elmész a mosdóba vagy eszel, addig leveszed és töltöd, aztán kész. Szerintem ez az üzemidő így teljesen korrekt. Az összegzésem az, hogy 40 000 forintért egy jó mindenes fülhallgatót kapsz a Huawei FreeBuds 6i személyében, ami egy remek kialakítást kapott, kényelmes a kezelése, az appon keresztül eléggé jól személyre is szabható, a hangminősége teljesen rendben van, az üzemidő is korrekt, és van több állásban működő aktív zajkioltás is, ami az esetek nagy részében jól és ügyesen működik. Ennyi pénzért azért elég nagy a választék, bár az ANC az szűkít rajta, azzal együtt a Huawei FreeBuds 6i a legjobb lehetőségek között van. Főleg, hogy tudjuk a Huawei-ről, hogy minőségi, megbízható termékeket gyárt, rendes hazai gyári háttértámogatással, ami ugye megnyugtató az itthon kevésbé ismert márkákkal szemben. Ti mit gondoltok róla? Mit gondoltok a Huawei fülesekről? Írjátok meg kommentben. A megtekintést köszönöm szépen, ha tetszett a videó, akkor kérlek dobj rá egy lájkot, és iratkozz fel, hogy ne maradj le a következő tech videókról sem. Köszönöm szépen még egyszer, viszlát a következő videóban!